jégeső, szél és homokvihar, villámárvizek, extrém hőség és szárazság. Mára egyre gyakoribbak ezek az időjárási szélsőségek. A klímakutatók évtizedek óta figyelmeztetnek többek között arra, hogy a klímaváltozás miatt több és egyre intenzívebb ilyen időjárási eseménnyel számolhatunk. A szakemberek szerint az is egyértelmű, hogy a jelenkori éghajlatváltozás az emberi tevékenység számlájára írható. Az üvegházhatású gázok kibocsátásának növekedése ugyanis kevesebb mint 150 év alatt jelentős mértékben felgyorsította a globális felmelegedést. Az egyik nagyon fontos tényező az a globális átlaghőmérsékletnek az emelkedése, és ez éppen a napokban, tehát július 22-én döntött egy rekordot, amikor már 17 Celsius fok fölé emelkedett a Földnek a globális átlaghőmérséklete. Ez már több mint 2 Celsius fokkal magasabb, mint az iparosodást megelőző időszak, tehát az 1850 és 1900 közötti időszaknak az átlaga. És valóban egy rendkívüli időszakot élünk, hiszen 2023 júniusa, tehát ugye tavaly június óta most már sorozatban minden hónapnak a középhőmérséklete rekordot dönt, tehát ez azt jelenti, hogy a mérések kezdete óta ilyen magas havi középhőmérsékletek nem fordultak elő, tehát most már sorozatban ugye 13 hónapja tart ez a rendkívül meleg időszak. Az éghajlatváltozásnak csak vesztesei vannak, a globális átlaghoz képest azonban Európában és azon belül Magyarországon is jelentősebb mértékben érezhető a hatása. Az átlaghőmérséklet emelkedése az egész ország területén megfigyelhető, és a jövőben is ezzel a tendenciával kell számolni. Talán a hőhullámok tekintetében az Alföldnek a déli területei, tehát Csongrád, Békés, Bács-Kiskun vármegyék, amelyek a leginkább kitettek, hiszen napjainkban is eleve már ezeken a területeken a legmagasabb a hőségnapoknak, forró napoknak a száma, és várható, hogy a jövőben is ezeken a területeken lesz megfigyelhető a legnagyobb növekedés. Ugyanakkor, hogyha a szélsőséges hozamú csapadékokat tekintjük, akkor pedig elsősorban a hegyvidéki területek, tehát északi középhegység, Dunántúli középhegység térsége, amely a leginkább veszélyeztetett, hiszen ott ugye a domborzati adottságok következtében ezek a kis hegyi patakok könnyen ki tudnak önteni, tehát villámárvizek tudnak keletkezni. Eddig 2023 volt globálisan a legmelegebb év, a melegedési tendencia pedig egyértelmű. Ami kérdéses, az ennek a mértéke, amiatt, hogy a jövőbeni gazdasági és társadalmi változások a kutatók számára sem ismertek. Emiatt léteznek optimista és pesszimista forgatókönyvek. Ha mindent megtesz az emberiség az üvegházhatású gázok kibocsátásának csökkentéséért, akkor van esély, hogy a 21. század végére a 2 fokos globális átlaghőmérséklet emelkedést ne lépjük túl. Ezzel szemben a pesszimista forgatókönyv szerint 80 éven belül akár 4-5 fokos globális hőmérséklet emelkedéssel is számolhatunk, ennek pedig beláthatatlan következményei lehetnek az emberiség számára.